Most pedig egy igazán érdekes tanfolyammal folytatjuk tovább. Üdvözlöm a stúdióban Szepesházi Dórát, valamint Fűzőni Tóta Gabriellát, a Tudatos Babavárás és Mentális Magzatnevelés tanfolyam szervezőjét. Jó estét kívánok! Jó Sziasztok! Estét. Mi pontosan ez a tanfolyam, mi a célja, mit jelent? A tanfolyam most másképpen fog zajlani, mint ahogy a Dórival dolgoztam. Ide elsősorban párokat várnék, akik valóban arra gondolnak, hogy babát szeretnének, és erre tudatosan szeretnének felkészülni, illetve ha már útban van a baba, akkor őket is sok szeretettel várom. Mi is ez, hogy honnan indult? Indiából indult, illetve Egyiptomból. Ez egy nagyon régi tudás, amit én tanítok. Fodor Balázs az én tanítóm, akitől ezt az egész technikát megtanultam. Ő nagy hangsúlyt fektet arra, hogy mentálisan tanítsa az embereket, és hogy ezt a mentális tudást mindenki tudja alkalmazni. Itt ez azért fontos, mert a babavárásnál nagyon fontos az, hogy az első 9 hónap hogyan zajlik, hogy igazából kapcsolatot tudjon teremteni az anyuka a babával, illetve hát nagyon jó az, hogyha az apuka is kapcsolatot tud teremteni, és már úgy várják a babát, illetve úgy érkezik meg az a picurka, hogy már be van avatva úgymond az életbe, tehát sok mindent tud róla. Ugye ez főként a babavárás előtt a nőket szokta érdekelni, hogy miket lehet erről olvasni, érdekelni. A férfiakat mi fogja ebbe lekötni, mi az, ami a férfiaknak szól? Ebben elsősorban az fogja meg a férfiakat, vagy foghatja meg a férfiakat, hogy beszélünk a tudatos nemiségről, tehát hogy milyen egy igazi nő, milyen egy igazi férfi, hogyan tudjuk megélni a nemiségünket, hogyan tudunk ezzel bánni, és hogy ez hogyan változik aközben, mikor babát várunk, illetve amikor már megszületik a baba. És olyan meditációkat tanítok, amivel a két pár egymásra hangolódik, aztán a babára hangolódnak, tehát megtanulnak egy olyan meditációs technikát, vagy hát többet, ugye, mert több alkalommal találkozunk, amit nem csak itt, a mindennapi életükben is tudnak majd használni. Tehát akkor itt különböző dolgokról van szó azoknál, akik éppen még csak tervezik a babát, vagy akiknél már útban van a baba? Valóban igazság szerint különböző dolgokról, de mégis valahol a magja ugyanaz, mert amikor valaki babát vár, attól ugyanúgy nőnek is kell lennie, de készülnie kell az anyaságra is. Dóra, ha jól tudom, akkor te már hallottál, illetve részt vettél ilyen tanfolyamon. Milyen tapasztalataid vannak, illetve hogyan zajlott a tanfolyam? Hát ez még zajlik, tehát igen, ez még nincs vége a dolognak. Hát igazából én nem is tanfolyamnak nevezném, tehát mi nem csoportosan csináljuk, hanem mi ketten. Úgyhogy én ezt nem tanfolyamnak tekintem, hanem egy olyan dolognak, ami segít fölkészülni együtt. Lénának hívják majd a babámat, tehát Lénával együtt mi felkészülünk az egész hatalmas dologra, ami itt ránk vár igazából. Tehát ugye nekem első baba, neki első születésélmény lesz. Úgyhogy erre együtt készülünk, meg utána is úgy az életre, hogy mi vár ránk. Milyen tapasztalattal vagy most gazdagabb? Mit tudsz elmondani arról, miért jó, hogy találkoztál vele? Hát igazából én előtte nem is hallottam erről, ugye, hogy létezik ilyesmi. A spiritualitás úgy magában érdekelt. De én azt gondolom, hogy nem csak kizárólag egy meditációról van szó, mert azt azért tudja mindenki otthon végezni magának, ezt minden szakkönyv, orvosi könyvek is minden leírja, hogy relaxáljál és figyelj oda a babára, hanem igazából itt egy kölcsönös kommunikációról van szó kettőnk között. Tehát, hogy kicsit furcsa és kicsit az első alkalmakkal nagyon furcsa, ami történik, mert igazából én ilyen képekbe kapok választ tőle, hogy ő hogy éli meg a dolgokat. Érzékelem azt, hogy ő igazából jól érzi magát, hogy ő jól van. Amikor a meditációs állapotból kijövök, akkor mint egy ilyen, jaj, ez jó volt, és akkor elkezd hirtelen nagyon mozogni. Tehát egy csomó olyan élményt élünk át így együtt, amit azt hiszem, hogy ha nem találkozok ezzel az egész technikával, akkor nem tudtam volna vele, csak akkor személyes kapcsolatot kialakítani, amikor már kint van. Tehát még most nem. Említetted, hogy Léna az első baba lesz, első szülés lesz. Mi az, amitől a legjobban féltél, illetve félsz, illetve mit segített legyőzni ez a pár alkalom?
A leginkább a félelmeimet szerintem az, amit csökkent. Mert ugye mindenkinek a szülés az mondjuk nem csak az elsőnél, hanem utána is mindenkinek benne van, hogy meddig fog tartani, mennyire fog fájni, és a meditációval is, illetve mondjuk Gabi személyével is, a megnyugtató jelenlétével is szerintem ez nagyon sokat segít abba, hogy maga biztosan indulj neki, hogy ez egy könnyű folyamat lesz, ezt mi Lénával lekommunikáljuk, hogy képzeld, ez ilyen lesz, neked is fájni fog, nekem is, de gyorsan túl leszünk rajta. Tehát azért ilyeneket beszélünk meg előre, majd utána kérdezd meg, hogy milyen volt. Rendben, mindenféleképpen. Igen, de én azt gondolom, hogy főleg ebbe, hogy nem szorongással indulok neki a szülésnek, hogy a lányomat már tényleg úgy várom, mintha már ismerném. Tehát egy kicsit olyan érzésem van, hogy már mintha tényleg már lett volna a karjaimba. Igazából volt is. Ez a tanfolyam, ami ugye pároknak indul, ezzel kapcsolatban mit lehet elmondani, miért fontos, kiket várnak, illetve mi az, amit a párok megtapasztalhatnak a tanfolyam után? Mi az, amivel ők gazdagabbak lesznek, a babán kívül természetesen? Igen, hát tulajdonképpen én azokat a párokat is nagyon sok szeretettel várom, már kezdenek itt is kibontakozni tapasztalatok, illetve hát nem szóljuk el, reméljük, hogy működik a dolog, és hogy tudjuk, hogy működik, de hogy nálam hogy alakult, akiknél semmilyen orvosi problémát, gondot nem találnak, de valami oka van annak, amiért nem tud jönni a baba. És mielőtt bármiféle lombik és programot, illetve inszeminációt belekezdenének, meg kellene nézni azt, hogy mi az oka ennek, mert nagyon sokszor ennek lelki oka van, és ezeket is tudjuk oldani. Tehát hát úgy néz ki, hogy útban van már olyan baba, akinél ez megindult, tehát segítettünk lejönni neki, majd meglátjuk, úgyhogy ez az, ami az egyik nagyon nagy nyeresség benne, illetve megismerik saját magukat azok az emberek, akik eljönnek, rájönnek arra, hogy hol vannak gátjaik, akár a szeretet áramoltatásában, akár abban, hogy túlságosan feszülten várják a babát, hogy hogyan kell átadni magukat ennek az egész érzésnek úgy, hogy valóban élmény legyen a dolog. Hogyan zajlik egy óra? Hogyan kell elképzelni? Beszélgetés van, meditáció van, vegyesen van minden? Igen, körülbelül így, ahogy mondtad. Tehát beszélgetés, mesélek a dolgokról, hogy mi az, amire figyeljenek oda, illetve hát kérdések alapján is fogunk kommunikálni, illetve olyan meditációs technikákat tanítok nekik, amit közösen végzünk, ami elősegíti azt, hogy jobban érezzék magukat, és rá tudjanak hangolódni a saját testükre, mert itt van a nyitja a dolognak. Hogyan tudnak jelentkezni az érdeklődők a tanfolyamra? Hát a Facebookon is kitettük, illetve azt hiszem, hogy a művelődési házban, a Gyöngyök művelődési házban is van kint szóróanyag, ott fog indulni jövő héten pénteken, tehát egy hét múlva, vagy ott jelentkeznek, vagy az én telefonszámomon, illetve hát megtalálják az interneten, hogy hogyan is tudnak erre jelentkezni, igen. Menjenek el minél többen. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok és elmondtátok ezeket. Neked pedig nagyon könnyű szülést kívánok, és hát Lénának boldog születésnapot előre is. Köszönjük a 0-dikat úgymond. Köszönöm szépen, hogy itt